95.8. Sláger FM, a legnagyobb slágerek változatosan. Az év eddigi kicsivel több mint 9 hónapjából, kicsivel több mint 3 hónapot karanténban töltöttünk mindannyian. Nagyon sokunknak megváltozott az élete. Egy írónőnek gondolom azért annyira nem más az a bizonyos 3,5 hónap, vagy nem volt annyira más, mert hogy te egyébként is azzal töltöd az időd nagy részét, hogy otthon ülsz, néha megjön az ihlet, és akkor leülsz a gép elé, és akkor írod, ami benned van. Igen, pontosan így van. A karantén idejét is azzal töltöttem, hogy írok, de érdekes módon az a csend és a nyugalom, ami a külvilágból is most befelé áradt a lakásba, az még inkább inspirálta az írásra. Ez azt jelenti, hogy neked az kell az inspirációhoz, hogy nagy csend legyen körülötted. Ha azt szeretnéd, hogy ihletett állapotba kerülj, akkor el kell vonulnod a világtól? Azt gondolom, hogy az írás az egy magányos tevékenység, bár olvastam már olyan cikkeket, hogy ez, hogy nem, hogy lehet csoportban is írni, vagy ki lehet találni közösen, de én azok közé, az írók közé tartozom, akik még tradicionálisan egyedül írják a könyveiket, és nekem szükségem van az egyedül létre, és szeretek is egyedül lenni, és szeretem a magányos órákat, valóban akkor jön az ihlet. Az hogy néz ki az, amikor Büki Anna ír? Tehát, hogy fölkelsz reggel, és akkor az van, hogy akkor úgy gondolod, hogy akkor most neki kell ülnöm, muszáj, mert nekem ez a munkám, és akkor reggel 9-kor, 8-kor már ott ülsz a számítógép előtt, és akkor írsz, nem tudom, délután 4-ig, 5-ig, vagy az kell, hogy akkor jössz, mész a természetben, a városban, nézel, figyelsz embereket, látsz helyzeteket, azok leülepszenek benned, és akkor majd utána azt, amikor újra előveszed, vagy újra eszedbe jut, akkor majd egyszer csak leülsz és megírod, mikor már átment a saját szűrődön. Ez is az is. 14 éves korom óta írok, mindig el is mondom, hogy ez naplóírással kezdődött. Már akkor szerettem írni, és igazából soha nem is akartam semmi mással foglalkozni, csak az írással, de nagyon hosszú ideig tartott, mire az első könyvem megjelent, 20 év, és aztán, amikor megjelent az első könyvem, Lázár Ervin biztatására, attól a pillanattól kezdve már szakmaként fogtam fel az írást, és elolvastam nagyon sok író életrajzát, hogy hogyan dolgoznak, írói műhelyeket is végigjártam. Tehát abszolút, minthogyha az ember orvosnak vagy rádióriporternek készülne, végigjártam az iskolákat is, és igen, reggel leülök, és minimum 4 órán keresztül gondolkozom, írok. Persze ez így könnyűnek tűnik, hogy az ember leül 4 órát, és rögtön kipattan a fejéből egy ötlet, de sajnos nem így van. Ez elég sok lelki tusával jár, mire az emberben megfogalmazódik egy könyvnek a gondolata, és utána az egy jó nagy munka, mire megírod. Az, hogy megfogalmazódik egy emberben egy könyv gondolata, az igazából szerintem nem nagy tusa. Nagyon sokunknak eszébe jutott már, hogy kellene írni egy könyvet. Aztán persze nyilván kell hozzá ihlet, nyilván kell hozzá történet, nyilván le kell hozzá ülni, nyilván ki kell bontani a cselekményt, nyilván megfelelő módon meg kell azt szerkeszteni, csak hát ahhoz, hogy az ember ezt meg tudja csinálni, ahhoz kell véna, kell némi tudás, kell valami, ami az embernek az agyában ott kell, hogy legyen. Na majd mindjárt visszatérünk egyébként arra, hogy említetted, hogy Lázár Ervin biztatására, meg azt is említetted, hogy 14 éves korod óta, de még maradjunk egyelőre annál a mondatodnál, hogy azt mondtad, hogy leülsz, és akkor egy 4 órát gondolkozol és írsz. Ez azt jelenti, hogy reggel 9-kor, ha leülsz, akkor mondjuk délután egyik te csak ott ülsz, nézel magad elé, és azon gondolkozol, hogy mi legyen a következő mondat? Van, hogy sokkal korábban kelek, mert most már egy jó ideje, tehát több mint 15 éve rendszeresen gyakorlom a meditációt. Az azt jelenti, hogy így készülök fel az írásra. Elvonulok, még csendesebb helyre a lakásban, nem egyedül élek, és akkor ott úgymond egy nagyon mély koncentrációs állapotba hozom magam, ha szabad ezt egy kicsit ilyen egyszerűen kifejezni, és utána kezdek el írni, tehát körülbelül egy óra mélyebb gondolkozás után
ülök le. De azt mondtad, hát az nem egy olyan nagy tusa, hogy az embernek van egy ilyen ötlete, hogy lesz egy könyve. Hát az nem. De mire a témát megtalálod, és mire az a téma úgy megfog, hogy nem bírod elengedni, hogy úgy érzed, hogy az életed függ tőle, hogy ezt muszáj megírnod, hát az egy óriási tusa. Fordítva ez sokkal könnyebb egyébként, amikor az ember járkel a világban, és lát valamit, vagy nem tudom, tapasztal valamit, és akkor az leülepszik benne, nem akarja megírni, hanem csak ott van benne. Ott birizgálja valahol a gondolatait, aztán egyszer csak rájön arra, hogy most már annyira kiforrott ez bennem, benne van, nem tudom, hónapok óta, évek óta, hogy muszáj, hogy leírjam. Tehát, hogyha előbb van meg a sztori, és akkor utána jön hozzá az a gondolat, hogy akkor én ezt leírom, akkor az nyilván sokkal egyszerűbb, mint fordítva. Hogy akarok írni, vagy szeretnék írni egy könyvet. Na de miről? Igen, én azt vettem észre, hogy ugye minél többet foglalkozom magával az írással, tehát az írás az egy csodálatos, egyszerűen egy csodálatos dolog az alkotásnak az érzése. Én azt most már tudom magamra, hogy előbb-utóbb úgyis van egy jó mondatom, tehát igazából lehet, hogy az ember mondjuk 12-18 órát, vagy akár hetekig gondolkozik, és van egy olyan mondat, amiről úgy érzi, hogy ez igaz, ezért érdemes ott ülni. Néha olyan sokat ülök, hogy annyira megfájdul a lábam, meg egy, tehát, hogy tényleg csak onnan veszem. Fizikai fájdalma, így lesz. Igen, meg, én nem akartam mondani, hogy melyik részem fájdul meg, de szóval, hogy fizikai fájdalomról veszem észre, hogy most már fel kell kelni. És meg hát ilyenkor nyilván muszáj kicsit mozogni, mert hogyha érzed azt, hogy a lábad fáj, vagy a sejhajod, vagy bármi, igen, akkor egy kicsit mozogsz, mondani, és hogyha egy kicsit abban hagyod azt a bizonyos tevékenységet, már mint az írás, szívsz egy kis friss levegőt, iszol egy kávét, vagy egy teát, és akkor utána fél óra, óra múlva visszaülsz, akkor egyébként lehet, hogy sokkal jobb gondolatok jönnek majd utána. Persze, mégis azt gondolom, hogy az ember egész nap nem tud, természetesen nem tudsz egy helyben ülni, és nem jönnek egész nap a csodálatos gondolatok, de egyébként egy könyvírás az ugye, annak van egy munkafázisa is, amikor a nyelvtant, egyebet, stilisztikát, ilyeneket nézek, ezerszer újraolvasom, kihúzom, de visszatérve a gondolatodra, hogy számomra a sport az egy alapvető élet rész, mert én nem is tudok úgy dolgozni, hogy ne sportolnék, tehát igyekszem minden nap eljárni, edzeni. Írás közben, vagy írás előtt, vagy írás után, tehát hogy úgy kezded a napot, mondtad, hogy van kis meditáció. Erre majd visszatérünk a későbbiekben, de előtte mész el, nem tudom, jógázni, boxolni, aerobikozni, vagy amikor felállsz délután egy óra magasságában, hogy már nem bírsz többet ülni, akkor gyorsan kis sport, és aztán jöhet majd újra az írás, vagy ezzel zárod a napot? Ezzel zárom a napot. Leginkább a szellemem a legfrissebb hajnalban és a déli órákban, és utána ez így lankad, ebéd után természetesen. Mint mindannyian, ugye? Igen. És én nagyon figyelem a fizikai állapotomat is, tehát teljesen fölösleges leülnöm mondjuk fél háromkor írni, mert akkor tudom, hogy jó, javítgatni tudok, vagy ha muszáj valamit megcsinálnom, azt megcsinálom, de akkor nem is várom már magamtól, hogy olyan hajde nagy ötletem legyen, tehát inkább délután is este járok el edzésre, de minden nap. Itt ülünk egy ideje a stúdióban, már elhangzott egyszer a neved, viszont még nem mutattalak be rendesen. Itt az ideje, hogy megtegyem, hölgyeim és uraim, velem szemben a stúdióban, itt a mai Slágerkultban, a 95.8 Sláger FM-en Büki Anna írónő, köszöntelek, örülök, hogy jöttél. Nagyon köszönöm a meghívást. Folytatjuk nem sokára a beszélgetést Annával. 95.8 Sláger FM, a legnagyobb slágerek változatosan, ez továbbra is a mai Slágerkult, és velem szemben a stúdióban továbbra is Büki Anna írónő. Nagyon sok mindenről beszéltünk már az elmúlt közel 10 percben, negyed órában, többek között arról, hogy a karantén időszak neked egy termékeny időszak volt, mert elcsendesedett ugye minden, és neked jobban jöttek a gondolatok, jobban jöttek a kreatív gondolatok, és az írás könnyebb volt. Beszéltünk arról is, hogy nem bírsz sokáig egy helyben ülni, muszáj felállni kicsit, mert hát ugye az írás az mégis csak egy olyan tevékenység, hogy az ember leül, és
és akkor sokáig ül a számítógép előtt, vagy régebben az írógép előtt, és akkor pötyög. A sport fontos része az életednek, ezt is említetted, meg említetted azt is, hogy 14 éves korod óta gyakorlod ezt a tevékenységet, és az első műved az Lázár Ervin biztatására jelent meg. De akkor kezdjük azzal, hogy 14 éves korod óta. Ez azt jelenti, hogy a kis Anna annak idején, pár évvel ezelőtt, fogta magát 14 éves korában, 13 éves korában, és azt mondta, hogy én írónő szeretnék lenni, és leűrt, és megírt gyorsan egy tiniknek való sztorit. Nem, de hogy ez nem így történt. Ez úgy történt, megvan az első naplom, ez egy ilyen egész kicsi rózsaszín füzet. Azt megvettem magamnak, és azzal a céllal, hogy naplót írok. A nagyszüleim egyébként, nagymamáim is naplóírók voltak, és nagyon sokat voltam velük gyerekkoromban, és ez nekem borzasztóan tetszett. Nem mutatták meg soha a naplóikat, ezért az egészet így körüllengte valami titokzatosság. Nagyon irigyeltem a nagymamáimat, hogy ők ilyen csodálatos dologgal foglalkoznak titokba, és hogy az ember leírhatja az egészen titkos gondolatait, és akkor már van valami, ami csak az enyém, és valahogy úgy egy ilyen misztikus hangulat fogott meg, amikor láttam a nagymamáimat, ahogy így elvonultak az írományaikkal, és biztosan megirigyeltem őket. Ezért megvettem ezt a rózsaszín füzetet, és elkezdtem írni, és már ott megéreztem, hogy hát ez egy csodálatos világ. Tehát tényleg egyszerűen az ember a gondolatait szabadon hagyhatja írni, akkor, vagy leírni, az egy olyan boldogság, hogy én elég gyorsan megfogalmaztam magamnak, hogy író leszek, de nagyon sokáig nem mertem megmondani senkinek. Csupa akadémikus van a családomba, és diplomás emberek, és hát ez nem, valahogy nem passzolt, abszolút nem passzolt bele nagyon sokáig, úgyhogy ezt meg ki kellett harcolnom, hogy ez megvalósuljon. Kérdezted a szülőket annak idején, hogy mit szólnának hozzá, hogyha a kislányuk írónő lenne? Dehogy is, meg sem mertem kérdezni, anyukám közgazdász, úgyhogy... Szóval az első, tehát egy napló volt, 14 éves korodban naplóírással kezdted, és azt mondtad, hogy a nagymamáid is írtak, és akkor még nem tudtad elolvasni, vagy nem olvastad el. Azóta egyébként beleolvastál már azokban a naplóba? Igen. Az édesanyám nekem ajándékozta az anyukájának a naplóit, és én azokat végigolvastam, sőt, ezekből a naplókból én már egy könyvet is írtam. Az a címe, hogy Éjszaka történt, és egy családregény. Ez az, amelyikben két nő beszélget egymással, úgynevezett dialógusok formájában. Majd beszélünk erről is, erről a könyvről is, meg beszélünk a pillanat művéről is, meg a legújabb művedről is, viszont előtte még vissza oda, hogy 14 éves korodban naplóírással kezdődött, és nagyon sokáig titkoltad. Aztán egyszer csak nyilván rájöttek majd ők is, hogy hopp, hát itt Anna valamiben mégiscsak mesterkedik, de közben azért nyilván másfelé is vitt az utat, tehát hogy nem úgy volt, hogy akkor 14 éves vagyok, naplóírással kezdem, aztán utána majd egy esszét írok, aztán egy kis regényt írok, stb., hanem hogy valami mást is csináltál azért. Természetesen, ha most elkezdeném mesélni itt az életutamat, akkor az nagyon sokáig tartana, és annyira kacifántos. Annyit elmondhatok, hogy 40 éves koromban volt az utolsó pillanat, amikor egy munkahelyen, tehát hogy gondoltam, hogy elhelyezkedem, mert mindenhonnan kirúgtak egy pár hónap múlva, és úgy gondoltam, hogy ha 40 évesen is ez történik, tehát vagy eljöttem, vagy valahogy nem sikerült. Mindig ilyen szabadúszó voltam egész életemben, és hát akkor 40 éves koromban megállapítottam, hogy na, hát mostantól tényleg, akkor már nem is kell szégyelni magamat, most már tényleg azt fogom, ha megkérdezik, mit csinálok, én azt mondom, író vagyok, és azóta jó az élet. Telt múlt az idő, rengeteg munkahelyen dolgoztál, pár hónapig, mint ahogy mondtad, aztán utána szabadúszó lettél. És mikor volt az a pillanat egyébként, amikor megfogalmazódott benned az, hogy akkor most nekiülsz, és akkor megírod az életed első nagyművét? Minden könyvem valójában a legelső könyvek azért ezek kifejeződései az akkori élethelyzetemnek, tehát
20-as, 30-as évek, 40-es, 50-es, amikor nem tudok feldolgozni valamilyen eseményt, amit láttam, vagy átéltem, és akkor ezt leírom, de úgy, hogy tudom, hogy nem én vagyok az egyetlen, aki egy ilyen helyzetet átél, hanem nagyon sokan. És azáltal, hogy elengedtem ezeket a történeteket, tulajdonképpen én így dolgoztam fel az életem nagyobb eseményeit. Vagyis a könyvírás neked a féle terápia, mondjuk így, tehát, hogy azokat, amiket nem tudsz megfejteni magadban, amikor nem látod az egyenlet másik oldalát, akkor fogod magad, és leülsz, és írsz, aztán látod, hogy a könyv végére mégis meg lesz az a bizonyos megoldás az egyenlet másik oldalán. Igen, ez pontosan így van, de nekem még a könyv sem elég, tehát azért van ugye a napló is, mert nem kell mindent a nyilvánosság odaadni, igen. Nekem az írás az olyan, mint a lélegzés. Tehát enélkül nem tudok meglenni, nem is tudom, hogy más hogy tud élni. Egyébként ezen sokszor gondolkozom, és hatalmas hullámvölgyek vannak a szakmai pályafutásomban, hogy így mondjam, és ezért már többször minden könyvemről úgy éreztem, hogy ez a főmű, és ezt már nem lehet überolni. Tehát én mindig azt gondolom, ez isteni sugallat hatására született, és akkor hogyan lehetne ebből jobbat írni. De hát mindig jön ez a nagy hullámvölgy, egy válság, abba akarom hagyni, és akkor újra elkezdem. Hát ez szegény élettársam szívja meg leginkább, mert mindig, mikor mondom, hogy érzem az isletet, akkor már így fogja a fejét, és azt mondja, jaj, csak ezt ne. És amikor érzed az ihletet, akkor az van, hogy akkor eltelik még egy hét-két hét, akkor még érlelődik benned az a bizonyos ihlet, aztán utána elvonulsz, nem tudom, 3 hónapra, fél évre, és akkor addig az élettársad, ahogy mondtad, nem is lát téged, mert addig te ott vagy a kis elefántcsonttornyodban, és írsz. Nem, hát természetesen ugye az isletet állapotot is kezelni kell tudni, vagy tudni kell kezelni, és azért ez már a 7. könyvem, megjelent egy fordításom is, úgyhogy próbálok magamon uralkodni, de azért vannak olyan helyzetek, hogy a papírokkal rohangálok a lakásban, és mondom neki, hogy ma nem beszélünk, csak SMS írhatsz. Úgyhogy egyébként egy fedél alatt vagytok. Igen, persze. Ez a mai slágerkult, itt a 95.8 Sláger FM-en, velem szemben a stúdióban továbbra is Büki Anna, írónő. A közelmúltban látott napvilágot a legújabb műve, ennek a címe az, hogy 50 életút, 50 felett. Jövünk vissza hamarosan, és folytatjuk a beszélgetést Annával. 95.8 Sláger FM, a legnagyobb slágerek változatosan. Ez továbbra is a mai slágerkult, és velem szemben a stúdióban továbbra is Büki Anna, írónő. Nagyon sok mindenről beszéltünk már az elmúlt közel fél órában, többek között arról, hogy a karantén időszak alatt te mivel foglalkoztál, mondtad, hogy egyébként ugyanazt csináltad, mint amit szoktál, tehát, hogy írtál. Ráadásul ugye ott kicsit minden elcsendesedett, és ez neked még inkább előhozta a kreatív gondolatokat, jobban tudtál dolgozni, gondolkodni. Beszéltünk arról, hogy 14 éves korodban te már elhatároztad, hogy írónő szeretnél lenni, akkor még csak egy kis rózsaszín naplóba írtad a gondolataidat, mert láttad, hogy a nagymamáid is ezt csinálják. Aztán utána telt múlt az idő, nagyon sok munkáján dolgoztál, 40 éves korodban pedig elhatároztatod. Most már azzal fogok foglalkozni, hogy csak az írásnak szentelem az életem. A közelmúltban látott napvilágot, a legújabb könyved, az 50 életút 50 felett. Beszélünk majd erről is nem sokára, meg az összes többiről, meg a fordításról is. Viszont előtte még az imént említetted, hogy az első műved Lázár Ervin biztatására jelent meg. Egyszer csak felvetted a telefont, felhívtad a Lázár Ervint, megmutattad neki az első műved, és azt mondta, hogy tessék ezzel foglalkozni. Ez komolyan így volt. Tehát annak idején még, ugye ez elég régen volt, nem is emlékszem, 2003-ban, akkor már pedzegett bennem, hogy író szeretnék lenni, és ezért egy Műhely nevű írói körbe bekapcsolódtam, ahol többek között Garaci László, Maros András, Harangi Andrea, Hazai Attila voltak tagok, és
És én úgy emlékszem, hogy ott egyszer valaki megadta Vati Zsuzsának, ugye Lázár Ervin feleségének a telefonszámát, és én egyszerűen felhívtam őket, és olyan kedvesen fogadtak, elmentem a Lónyay utcai lakásukba, elvittem a kéziratot, megígérték, hogy, hogy elolvassák, és utána egy pár héttel később felhívtak, és mondták, hogy Anna, ez annyira jó, hogy csináljunk egy könyvet, illetve ti nyugodtan írjál egy könyvet, mert hogy ebben van fantázia. Ez így történt, tényleg, ez azóta is hálás vagyok nekik ezért. Ez melyik műved volt egyébként? A Pillanat műve, az első könyvem, igen. És aztán, amikor készen lett az a kézirat, egyébként ez egy kis szösszenet, tehát egy 103 oldal lett, azt hiszem. Vesételtem egy kiadóba, és azonnal felhívtak, hogy ez megjelenik. Úgyhogy ez egy ilyen csoda értékű volt számomra, hogy az elején minden ilyen simán ment, tehát akkor még nem tudtam, hogy ez nem így fog folytatódni, de az eleje az nagyon simán. Az első műve, tehát a Pillanat műve volt, ez volt a címe ennek, a bizonyos kis szösszenetnek, ahogy te fogalmaztál, és hát nyilván akármilyen szakmáról beszélünk, az ember előbb-utóbb látja majd saját magán a fejlődést, hogyha nem tudom, egy asztalosról beszélünk, akkor látja majd magán, nem tudom, 42-45 évesen az asztalos, hogy nagyon más bútorokat csinál, mint amilyeneket, nem tudom, 22 éves korában csinál egy írónő, nyilván, hogyha visszatekint a korábbi műveire, látja azt, hogy akkor az első műve mennyiben volt más, mint amit, nem tudom, 12-15 évvel később írt meg. Te érzed magadon a fejlődést? Tehát, hogyha visszaolvasod az első művet, másodikat, harmadikat, akkor látod, hogy azok mennyiben voltak mások, mint a jelenlegiek, vagy mint ami az elmúlt két évben született meg? Az elsőről tudnám mondani, hogy akkor még nem voltam olyan bátor. De az is egy isteni sugallatnak volt az eredménye, tehát a könyveimben én úgy nem érzem a fejlődést, inkább egy személyiségfejlődést érzek, és a témaválasztásban érzek fejlődést, és a bátorságban, ahogy hozzáállok a témákhoz. Itt óriási fejlődést látok. Amikor az van, hogy könyvet szeretnél írni, és akkor most hagyjuk az interjú kötetet, hanem foglalkozzunk a regényekkel, akkor az van meg, hogy te miről szeretnél, egy alapvető gondolat, hogy miről szeretnél egy könyvet írni, vagy az van meg, hogy megvan a szereplő, aki majd itt indul, és akkor ide érkezik a végére, és majd beleteszek valamilyen gondolatot csúcspontként a, nem tudom, 125. oldalra. Nem, alapvetően a téma van meg, tehát alapvetően a feszültség van meg, valamilyen konfliktus, amit szeretnék kibontani saját magamnak is megérteni, és ehhez gyúrom bele a szereplőket. Viszont innen akkor előre és hátra is gondolkozni kell. Tehát, hogyha megvan az alapvető gondolat, akkor vissza kell menni odáig, hogy akkor hol induljon a sztori. Hol kezdhet kialakulni az a bizonyos csúcspont, ami majd a 100 nem tudom hanyadik oldalon lesz, és utána azt még hogy viszem tovább, mert nyilván meg is kell fejteni, vagy legalábbis meg kell próbálni megfejteni azt a bizonyos helyzetet, vagy témát, ami köré építed a könyvet. Igen, írás közben alakul. Ez írás közben jönnek be új szereplők, csak a témát tudom, csak azt a feszültséget érzem, amit meg szeretnék oldani a könyvbe, és aztán bejönnek új szereplők, egy új helyzet, azon él ott el, játszadozom, kicsit kifejtem. Onnan is tudom, hogyha valami jól sikerül, hogy hihetetlen nagyokat tudok nevetni, például írás közben, vagy zokogni, úgyhogy azért is szerintem olyan hosszú ideig, tehát nem tudom elhinni, amikor valaki azt mondja, hogy 8-10 órát tud egy folytába írni, mert ez annyira megviseli az embert, ez a lelki állapot, amiben ír, hogy az nem maradhat ugyanazon az intenzitáson, tehát kell pihenni. Megvan a téma, tudod, hogy miköré szeretnél könyvet írni, melyik a nehezebb vagy a könnyebb? Az első mondatot leírni, vagy az utolsó mondatot leírni? Na hát itt nincs ilyen nehézség. Azért, mert ugye valahol el kell kezdeni ezt, és meg kell találni azt a bizonyos ütős első mondatot, ami alapján utána az el tud indulni. Aztán utána a végén meg valahogy le kell zárni, és nyilván van olyan, hogy jó, még ezt bele kell, még azért egy kicsit hagyjam nyitva, ne hagyjam nyitva, tehát hogy mind a kettőnek megvan azért a szépsége. A legfontosabb az a leírt mondatnál, és ez mindegy, hogy az első vagy az utolsó, az, hogy igaz legyen, hogy én igaznak érezzem. Komolyan, ez olyan, mint egy zenemű, hogy
hogy leütöd, vagy megszületik a kompozíció, és érzem, hogy hol hazug. Tehát én nem tudok hazudni a papíron, annak úgy kell átjönnie, hogy az olvasó is érzi, hogy ez igaz. Mármint nem a történet, hanem hogy ez egy őszinte mondat, ezt nem lehet másképp leírni, ez a lényege, igen. Azt említetted már egyébként, hogy olyan témákkal foglalkozol, vagy foglalkoztál az eddigi műveidben, amelyek egyébként neked is benne voltak az életedben, amiket nem tudtál megfejteni, vagy nem értettél, és akkor az írás a féle terápia volt. De hogyha tovább viszem ezt a gondolatot, te egyébként a saját műveidben mennyire vagy benne? Tehát ilyen kis önéletrajzi jellegű gondolatok, vagy olyan dolgok, amik a te életedben megtörténtek, vagy megtörténhettek, azok megjelennek az akármelyik művedben is? Megjelennek, de ezt senki nem tudja rajtam kívül, hogy hogyan. Talán aki nagyon jól ismer, az felismer egy-két mozzanatot, de úgy írom meg, én nem szeretek kitárulkozni úgy, hogy az egyértelmű legyen. Egy könyvet, egy művet elengedni mikor tudsz? Bükjana, mikor engeded egy könyvet? Akkor, amikor azt érzed, hogy letettem az utolsó pontot, kész a kézirat, és akkor innentől kezdve ez most már a kedves olvasóké lesz majd, hogyha megjelenik, vagy utána még heteken, hónapokon keresztül benne van a fejedben, és együtt élsz a sztorival, amit egyébként már befejeztél. Borzasztó állapot, amikor készen van egy könyv, amikor készen van a kézirat, az már egy fájdalmas, olyan, mintha az ember elvesztené a legjobb barátját, vagy a szerelmét, vagy én nem tudom, a gyereke elköltözik, tehát így ehhez tudnám hasonlítani. Ez az első mozzanat, amikor készen van a kézirat. Utána, amikor elküldöd a kiadónak, az még borzalmasabb, mert akkor már úgy érzed, hogy már nem tőled függ, akkor most már tényleg rábíztad valakire, és aztán még jön a megjelenés fázisa, ami szintén tele van izgalommal, utána, hogy az olvasó mit szól hozzá, és elengedni csak akkor tudom, ugyanúgy kell ezt látni, mint amikor az embernek felnő a gyereke, és mindent meg kell tenni azért, hogy legyen, hogy elvégezze az iskolákat, jó ember legyen, sportoljon, tehát, hogy mindent megteremtesz neki, és amikor ezt úgy érzed, hogy a legjobbat, amire képes voltál, megadtad neki, akkor elengeded. Na, hát ugyanígy van a könyvekkel is. Ez a mai Slágerkult, itt a 95.8 Sláger FM-en, velem szemben a stúdióban továbbra is Büki Anna írónő, jövünk vissza hamarosan, és folytatjuk a beszélgetést. 95.8 Sláger FM, a legnagyobb slágerek változatosan, ez továbbra is a mai Slágerkult, és velem szemben a stúdióban továbbra is Büki Anna, írónő. Az elmúlt 3/4 órában nagyon sok mindenről beszéltünk, többek között arról, hogy a karantén időszakot írással töltötted, meg beszéltünk arról, hogy 14 éves korodban jött neked ez a gondolat, hogy akkor te írónő szeretnél lenni, habár akkor még csak naplót írtál, aztán telt múlt az idő, és aztán kicsivel később majd Lázár Ervin biztatására megjelent az első műved, ez volt egyébként a Pillanat műve, akkor valahogy megszerezted a Lázár Ervin feleségének a telefonszámát, elmentél hozzájuk, megmutattad neki, kicsivel később jelentkeztek, hogy akkor ezzel talán kellene kezdeni valamit. Arról viszont még nem beszéltünk, hogy megjelent a legújabb műved, a címe az, hogy 50 életút, 50 felett, és volt már egyébként egy hasonló, ez most ennek a folytatása? Mert az volt ugye az 50-es nők együtt. Igen, az előző könyvem a 6., az 50-es nők együtt volt, és ennek a könyvnek a kapcsán a barátnőmmel, Ross Andrával, aki edző, csináltunk az egyik közösségi oldalon egy csoportot, és annak 25 000 követője lett mára, és nagyon sokan írnak nekem ezen az oldalon, ugye én vagyok a szerkesztő az oldalnak, és rengeteg nagyon érdekes történettel találkoztam, és arra gondoltam, hogy milyen jó lenne összeismertetni a csoporttagokat úgy, hogy egy interjúban bemutatok egy-egy embert, és ahogy megírtam az interjúkat, persze meg is osztottam, és ennek nagyon jó visszhangja lett, és így alakult ki bennem ez a gondolat, hogy legyen ebből egy interjúkötet. Vagyis akkor ez egy interjúkötet, és akkor úgy született, hogy ezeket lényegében, ezeket az interjúkat már korábban megírtad, és meg is jelentek a megfelelő közösségi oldalon, csak utána jött egy gondolat, hogy mi lenne, hogyha ezeket összeszerkeszteném egy könyvbe.
Igen, így is lehet mondani, de természetesen nem csak a csoporttagok közül szedtem össze az interjú alanyokat, hanem koromnál fogva, vagy volt osztálytársaim, jó barátaim, vagy valaki ajánlotta, hogy na, ennek és ennek nagyon érdekes a története. Tehát így elkezdtem tudatosan figyelni, hogy ki legyen ebbe az interjú kötetbe. Az 50-es nők együtt, vagyis az előző műved, művetek ugye az alapvetően nőkről, női életekről szólt. Ez a bizonyos 50 életút, 50 felett, ez az újabb, ebben akkor most már férfiak is megjelennek. Természetesen megjelentek benne férfiak is, és az előzőnél sem volt egy ilyen, ez ilyen kizárólagos, csak úgy vettem észre, hogy az 50. életév az a nők életébe, amikor sokan válságba kerülnek, és szerettem volna megfejteni azt, hogy miért. Ezért született meg az a könyv kifejezetten nők számára. Mire az ember az 50. életévét eléri, addigra nagyon sok minden történik ám vele. Nagyon sok jó dolog, nyilván rossz dolgok is benne vannak az ember életében, hogyha nem, akkor az nagyon jó. Ez az interjú kötet, ez mit próbál bemutatni? Azt, hogy milyen élményeken van túl az ember, az a bizonyos 50 alany, akivel te interjút készítettél, vagy azt, hogy hogy jutottak el odáig, hogy akkor elérték azt a bizonyos 50. életévüket. Ezt nagyon igazul mondtad, hogy amikor az ember elérkezik az 50. életévéhez, akkor már mindenen túl van, jó és rossz dolgokon, és abszolút megtanulja azt is, hogy az élethez hozzájárul a szenvedés is, és azok a dolgok, ami fiatalon természetesnek tűntek, például az egészségtől duzzadó energia, vagy a természetes halhatatlanság érzés, ezekért már 50 évesen, vagy még idősebben bizony meg kell küzdeni, meg kell harcolni, ezeket vissza kell szereznünk, és ennek a könyvnek elsősorban az az üzenete, hogy hogyan tudják megőrizni ezek az interjú alanyok a különböző nehézségek után is az élet lendületüket, az élet szeretetüket, az élet örömüket. Így ad példát az olvasóknak is. Summázat van benne, vagy valami összefoglalás? Tehát, hogy csak arról szól a könyv, hogy akkor interjú, és akkor megkérdezed a kedves interjú alanyokat, hogy akkor hogy jutottak el odáig, hogy akkor 50, 51, 52, akárhány évesek, vagy arról is szól, hogy egyébként ők a saját kis gondolataikat összefoglalják, és a féle erkölcsi útmutatást is próbálnak még adni. Nem, itt nincs erkölcsi útmutatás, itt elsősorban arról van szó, hogy hogyan tudják megőrizni, ahogy említettem, ezt az életörömet, az élet szeretetüket, és ezt hogyan tudják megvalósítani az életükben. Az olvasó számára azért olyan fontos, mert látszódik az interjúk alatt, ha az ember végigolvassa az egész könyvet, hogy ez egy lelki muníció a hétköznapokra. Teljesen fölösleges ugyanazokat a hibákat elkövetnünk, hiszen itt ebben a könyvben szinte minden élethez helyzetre találunk példát, és az olvasó megkérdezheti magától, hogy ő vajon hogyan viselkedett volna egy ilyen helyzetbe, vagy mi az az eszköz, ahogyan az interjú alany ezt megoldotta. Az van, hogy ez egy interjú kötet. Na most csak 50 interjút készítettél, és pontosan tudtad, hogy ez mindegyik benne lesz, vagy készült, nem tudom, 75, 125, és ki kellett válogatni abból a bizonyos nagyon sokból azt az 50-et, ami belefért a könyvbe. Még annyit hozzátennék, hogy négyen fiatalabbak, tehát képviselteti magát a könyvben a 30-as generáció, a 40-es generáció, és a legidősebb interjú alany 84 éves. A könyvben azok az interjúk szerepelnek természetesen, amelyeket nyilvánosság elé szántam, és többeket is megkérdeztem, több interjút is elkészítettem, és volt, aki aztán miután elkészült az interjú, meggondolta magát, tehát így állt össze ez. Neked is elég sok minden történt már az életedben, mire eljutottál odáig, hogy megjelent ez a bizonyos könyv, 50 életút, 50 felett. Volt olyan sztori, ami egyébként meglepett, amíg az interjúkat készítetted?
Számomra minden történet egy csoda. Én az életet csodának tartom, egyáltalán nem gondolom, hogy magától értetődő az, hogy itt vagyunk. Tehát én minden interjú alany iránt óriási tiszteletet érzek, és hálás vagyok nekik, hogy ezt megosztották. És még egyszer mondom, számomra az élet, talán ebből a feszültségből adódóan lettem író. Nem tartom ezt magától értetődőnek, természetesnek, hogy még itt vagyunk, és ez azért izgalmas kaland az élet a születésünktől a halálunkig. Számos könyved megjelent, a pillanat műve, a kifulladás, ó, az a férfi, éjszaka történt, megtérés, és aztán utána volt még ugye egy fordításod is, és hogyha az ember interjúkötetet készít, akkor az mondjuk úgy, hogy kicsivel egyszerűbb, mint amikor egy regényt szeretne összepakolni, mert ott azt ki kell találni, meg kell szerkeszteni, le kell ülni, meg kell írni, az interjúkötetnél pedig az alanyokkal kell leülni, és akkor végig kell beszélni velük az életük történetét, például itt e könyv kapcsán. Most akkor az van, hogy ez a könyv megszületett, és akkor Büki Anna vagyok, köszönöm szépen, kicsit hátradőlök, és élvezem az őszt, vagy esetleg van már valami újabb ötlet a fejedben, mondjuk egy regényhez, vagy egy elbeszélő történethez? Most annyi témát kaptam az interjú alanyoktól, hogy szerintem 100 regényre való anyag van a fejembe, de kicsit korrigálnálak, hogy szerintem egy interjú kötetet megírni sem olyan egyszerű, ez egy tévedés, mert az ember, amikor meghallgatja egy másik embernek az életét, akkor engem mindig elönt egyfajta megrendültség, egyfajta olyan tisztelet, hogy velem ezt megosztja, és amikor megírom az interjút, tehát nem elég elkészíteni, ezt meg is kell írni, utána persze egyeztetünk, de ez egy nagyon nehéz lelkiállapot. Én teljesen beleélem magamat az interjú alanyoknak a helyzetébe is, arra a 2 hétre, mondjuk 3 hétre, amíg csak vele foglalkozom. Tehát nem, egyáltalán nem éreztem úgy, hogy ez könnyebb lett volna megírni, és egyébként nem csak a karantén ideje alatt született meg ez az interjú kötet, már sokkal korábban elkezdtem írni az interjúkat, tehát még egy évvel előtte, csak a felgyorsulta karantén ideje alatt. Egy legeslegutolsó kérdés a végére. Anna, említetted az imént, hogy annyi ötlet és annyi téma van a fejedben, e könyv kapcsán, a legutóbbi kötetet kapcsán, azokból a sztorikból, amiket hallottál, hogy akár 100-150 regényre is elég. A következő, tudod már, hogy miről fog szólni, vagy most még egyébként valahol ott a fejedben megy a szelektálás, hogy akkor melyik legyen az a sztori, az a téma, az a központi gondolat, amit majd a következő könyved központi témájává teszel? Nem, most még nem engedek be a fejembe ilyen gondolatokat, hogy mi lesz majd. Most teljesen 110%-kal erre a könyvre koncentrálok, mert ennek még meg kell teremtenie az útját, és meg kell teremtenem az útját, hogy sikeres legyen, és azt a tiszteletet megérdemelje, amit az interjú alanyok megérdemelnek. Úgyhogy én most itt teljesen erre koncentrálok. Köszönöm szépen, hogy jöttél, kellemes további szép napot neked. Nagyon szépen köszönöm a meghívást. Ennyi volt már a Slágerkult, itt a 95.8 Sláger FM-en Büki Anna írónővel. Köszönöm szépen, hogy ma is velünk tartottak az elmúlt egy órában. Szani Rolandot hallották, viszont hallásra, viszontlátásra.